Miről álmodik a sündisznó? November elején, amikor komolyra fordul az idő és a fagy megcsípi a füveket, a sündisznó aludni tér. Előbb megveti az ágyát, meghemperedik a sárga levelekben, és becipeli magának a puha dunyhát egy szúrós, tövéses bokor tövébe. Neki ugyanis a tövés bokor a kedvenc növénye. Itt aztán mocorog, pislog, végül összegömbölyödik és álmodni kezd. Azt álmodja, hogy kint sétál a nyári ég alatt, tüskés bokrok lugasában, cserepes kaktuszok között. A sündisznó álmában nincsenek se kutyák, se rókák, ezért egyenes tartással nyugodtan sétafikál a barátságos világban. A tüskés bokrokon szemrevaló, szép bogáncsok nőnek. Ugyanis a sünmalacok bogáncsokkal kedveskednek az idősebbeknek születésnapjukon vagy névnapjukon. Álmában szelíd nyári estén sétál a sündisznó, és összetalálkozik a mérges viperával. A vipera dúl-full mérgében rá is sziszeg a sündisznóra. Térj ki az utamból, vagy vége az életednek! De a sündisznó bátran feleli. Nem térek ki, nem félek ám tőled. Azzal verekedni kezdenek, és a kígyó alul marad. Álmában ugyanis a sündisznó nagyon bátor, még a rókát is megropogtatná, ha élne egyáltalán róka a sündisznó álmában. A csata után diadalmasan eltipeg az égig érő szilvafa alá, melyről percenként leesik egy-egy érett szilva, és a sündisznónak odajárnak lapmározni, meg táncolni a barátai. Két lábra állnak, összefogóznak, de vigyáznak, hogy meg ne döfjék egymást a tüskéikkel, aztán neki kezdenek forogni. Ropják a táncot, s ha elfáradnak, kínálgatni kezdik egymást. Parancsoljon, édes bátyám, egy kis szilvát vegyen, komám asszony! Így trécselnek, udvariaskodnak egymással, míg meg nem legyinti orrukat a hűvös esti szellő. Akkor véget vetnek a lakomának, és danolászva nekiindulnak a sötétségnek. Bátran és boldogan, mert a sündisznó úgy álmodja, hogy semmitől sem kell ijedelmében összegömbölyödnie.